körbe, fordulj körbe, rágyunk. Bicó László, kék szalag. Utána én is csinálok egyet. Ennyi hajót már lehajtunk. Mezőny hátuljára indultunk, csak az a baj, hogy még ennyi előttünk van. De viszonylag jó zárkózunk fel. Igen. És mi még spível sem megyünk, ugye? Kapitány úr? Kamerádáson túl vagyunk, kidobjuk a spít. Jaj. Van, aki mögöttünk van, tessék. Nem hazudunk. Mezőny végéről rajtunk, biztonsági rajtot csináltunk. És izenek a spíben nézve rendesen. Várjál, zoom. A zoom az itt van. Miklós. Őket hagytuk le. Vagyis a rajtnál feljebb helyezkedtünk. Úgy néz ki, hogy nálam mindenki. Jó van most mellékhelyünk. Ki megkeres. Meg is tehetjük. Két csávok, belegabolják. Nem húzzák bokkot, hallod, nem kap szelet neki. Nem veszik a szelet. Elég be kéne szedni. Hát bazen buli sokkal jó van. Erre figyelni kell. Ez a lapja, ez a viszont így lesz. Ez így nem tud fordulni, így lesz, valahogy csak úgy lehet. Ez így lesz. Ezt fogjuk bevetni a tisztos fegyverünket. Nem, ez a... Itt van egy izé, ez jön be középre. Na. Nagyon fogunk vele menni. Nem kell nekünk, Szerintem lassan nem kell spí még. Mert ők nem fogják meg, látod? Akkor megfogják elhúzni. Nézd a pici hajót, hogy elhagyott minket, látod? Ugye, nem így fogják. Egy hármasra. Sziasztok. Sziasztok. Ez 0630. Na jó, elég a médiából, jó? Na lőd ki. Neki, hogy kell kapcsolnom? Szart. Hey, getó! Azért kurva nagy vitorlások vagyunk, még szafari sapkával, amikor leírtam. Hát, kicsit a végén, de biztató. kurvából megnyerjük, bazd meg. Szépen. Hát az ott előttünk siófok. Siófok. Fordulok, két sakkal. Most így egy banán után, azért még ígérnek átadom, hogy én is rajt legyek. Megy közben. Megint az ivivre mi? Évre megyünk, bazd meg, itt fúba jó megyünk. Szépen. 4,5 csomóval megyünk ám stabilan. Szafari sapkánkban. Vedd fel a hajókat és nyugodtan. Van itt egy pár hajó. Mi kell? Megkapod a faszom hajóban. Össze 28. Hát ilyen is van. Ott viszont lehet, hogy valami kaki van. Kaki van előttünk. Milyen kaki? Ott a vihar. Akkor visszarakom, hallod? Ez a viharunk. A telefonál, ez... Akkor rakd el a kütyüket. Mert mi találod, akkor jön a viharunk. Ide. Mindjárt itt lesz, hallod? Be kell repfelnünk. Most már nyomhatom?
Ha megnyomom, akkor vesz. Nyomhatod. Balatonra jelentkezünk. Igaz, azt Most mondta. ment el mellettünk az első 3 helyezett. Igen. Mi még a felénél nem Ez a tartunk a Brokernet Balatonnal. Unika hajója, Diszké Farkasék az első helyen. Őket követte a Rafika, kb. 1 kilométerre lemaradva. Egyértelműen befutó a Brokernet. Ők már ott vannak. Mi még csak arra megyünk. Valószínű, hogy igen, ez hozzátartozik a sztorihoz, hogy szembe jönnek velünk. Mi majd holnap. Tehát nem arról volt, hogy megelőztek volna és illettünk maguk előmentek. Valószínűleg este már jó fognak mulatni. Mi meg a vizen. Azt tudjuk. Vedd fel a sebességet, mélységet. Azért én kamerázok, a többiek azt mondták, hogy a barátnéknek le tudják adni ezt az anyagot. De azt mondom, mosolyog, pedig este zsírni fog. Na, az előbb sírtam már. Narancssárga szalag, ez azt jelenti, hogy a Jalsik 2-es hajóosztályba tartunk, ami a leglassabbnak számít. Mun És 74. egész komoly árboltunk van. 74. Számunk lényeges, 774. Ez még nincs semmi. Árbolcsúcsunk. Meg kaptunk még egy számot is, amit mi ragasztottunk fel. Azt nem tudunk megmutatni. Megpróbálom megmutatni. Jaj. Ebből bármi lehet. Gyakorlatilag így forgatom, és ott van kint előtt. Nem biztos, hogy megvan. Ilyenkor persze az irány az mindenfele elmegy, De nem az, 420. mert én kormányzok. 420. Bizony. De az, hogy fordul ki a kezem, de azért megmutatom magam. Állítólag leégett az arcom és kiszáradt a bőröm. A lackot is értem a baleset, de azt nem mutatom Nem mutatjuk el. meg, jó? Tehát az intim. Bár csak megsugod itt a kamerának, akkor az csak a barátnőt hallja. Ennyi volt. Hagyj elmondom. Naplemente, remélem szépen neki. Gyakorlatilag milyen magasságon is lehetünk? Hát így úgy, hogy nem volt kihaj. Ennyi volt kihaj. Elképzelés, hogy helyileg hol vagyunk. De ő a kormányos. Igen, és Badacsony hegye már látható. Badacsony túl ugye Keszthelynél a bója, amin fordulunk kell. Azt nem tudjuk még biztosan melyik oldalról, de majd előttünk a hajókból ez jobb, ez biztos. Miki szerint jobb. Hát ez mindenkinek ajánlom, hogy jegyezze meg, ha később kizárnak minket helyten bolykesé, Miattam volt. akkor ő mondta, ő az, igen. Hát jobbról kell kerülni. Igen, Helly Hansenünk van tényleg szerkó. Azt érdemes megnézni, hogy 2400 forintos egyenszerkó van, ami gyakorlatilag Elnéhenze meg van mindenkinek. mindenre jó. Ezt vedd. Első szék, aki ezt felveszi, az biztos, hogy legközelebb Helly Hansen fog venni. Öcsém. Boka villantós, Héli Hansen. Elveszem a kajutot is. Mondhatom, hogy hát ez itt elég neccesen vagyunk benn. Előbb nem tudom, mit kameráztál. Itt a legnagyobb vitorlánk. Spinaker. Spinakerbum. Lackó, még egy mondatot hadd tegyek hozzá a kamerának. Szilopasztunk azon. Fontos mondani van. Pillanat. Hát így néz ki belülről a hajónk. Tehát egy kicsit megvan pakolva minden, de kicsit szűkösen vagyunk. Lassan elérjük az Azori szigeteket. Valószínűleg helyi lányokkal és a szüzekkel. Szóval eddig a legnagyobb sebességünk az 5 csomó fölül volt, 5,1-5,2 csomó. Azt akkor értük el, amikor épp ilyen délutáni étkezést tartottunk, és kipakoltunk ide a cockpit részre. Vitorlák van, nagyjából beálltak, olyan szerettek volna. De azért amúgy is jól mentünk. Tehát nem kormányzott a vöri, és kurva gyorsan. Tehát azok a hagymok ugye a legjobban. Szóval hogy a cockpit. Lelőtték elsőre a viharjelzést, úgyhogy Lackó. És én neki éreztőzött. Kopére. De tényleg most fölvehetsz minket a Héli Hansen van. Úgyhogy most csak tiszta Helly Hansen, elsősorban a viharjelzés, ezt lehetővé teszi nekünk a versenyszabályzat révén. Teljesen jók vagyunk. És ha pecázni mennénk, Már 50 szövettem vagy föl ma. de ha vadászni megyünk, és pecázni, tökéletes. Hajózni meg a
Tökéletes.